Üdvözlöm Önöket a Space-ben, ma a nanoműholdakról lesz szó. Ezek a nanotechnológiával tömött kis kockák egyre fontosabbak lesznek az űrkutatásban, a Mars megfigyelésétől a Földre veszélyt jelentő aszteroidák felkutatásáig. Észtországban, a tallinni McTorry űrközpontban a diákok az első nanoműholdjuk Föld körüli pályára állítását készítik elő. A nanoműholdak elterjedése egyre több új lehetőséget nyit meg az űrkutatásban. A bennük rejlő potenciált mindenki igyekszik kiaknázni, a nagy űrügynökségektől a tudományos diákkörökig. Ez a helyzet itt, a McTorry űrközpontban, az ész főváros Tallinn Műszaki Egyetemén. Sosem gondoltam volna, hogy műholdat építek, hiszen ilyesmit csak a NASA-nál csinálnak. Most meg műholdat építek az egyetemi laborban. Különböző háttérrel érkeztünk ebbe a projektbe, csapatként dolgozunk, és mindannyian sok munkát fektettünk bele. A McTorry nanoműhold programja egy nemzetközi egyetemi kezdeményezés, amelyben az oktatók és a hallgatók együttműködnek az űrkutatásban érdekelt és más technológiai cégekkel. A cél az, hogy felkészítsék a diákokat arra, hogy az űriparban helyezkedjenek el. Jelenleg az első űrküldetésük tervezésén dolgoznak. Egy kockaműholdat fejlesztünk, amely egyetlen egységből áll, és távérzékelési célokat szolgál, vagyis képeket készít majd a Földről. A nanoműholdak elférnek egy ember kezében. Tömegük általában nem több 10 kilónál. Olcsók, mert tipikusan már létező alkatrészekből rakják össze őket. A hallgatók által készített műhold kilövéséhez még 2 év kemény munkára van szükség. A projekt megtervezésétől a műhold elkészültéig 3 év telik el. Ennek az időnek a 80%-a megbeszélésekkel, illetve tervezéssel telik a számítógép előtt. Amikor az ember elkezdi legyártani azt a végső darabot, ami végül kirepül majd az űrbe, azt a gépek egy speciális környezetben az alkatrészekből konkrétan 1 perc alatt összerakják. A nanoműholdak rendkívül kis helyre összezsúfolt nanotechnológiai eszközökből állnak, amelyeket egy 3D nyomtatóval is le lehet gyártani, ahogy Tallinnban tervezik, vagy egyszerűen készen megvenni az interneten. A kockaműholdak az Európai űrügynökség figyelmét is felkeltették, amely a naprendszer távoli csücskeit fedezné fel velük. Az ESA nanoműhold programját Roger Walker irányítja a szervezet technológiai központjából. Maguk a számítógépek is évről évre egyre kisebbek lesznek. Évtizedekkel ezelőtt alig fértek el egy szobában, ma meg mindenki a zsebében hord egyet, az okostelefonját. Az űrszektorban is végbe ment ez a folyamat, míg a műholdak jellemző feladatait ellátó alkatrészek régebben akkorák voltak, mint egy mosógép, ma már az egész műhold elfér egy cipős dobozban. A nanoműholdak számos célra felhasználhatók. Segítségükkel elérhető áron lehet tesztelni például, hogy egy adott technológia működik-e a Föld körüli pályán. Méréseket és megfigyeléseket lehet végezni az űrből. A doboz egy műhold összes funkcióját el tudja látni. A napelemmel energiát termel, szétosztja a belső egységek között, kommunikál a földi irányítóközponttal, kísérleteket végez, és a kapott adatokat továbbítja a Földre. A jelenleg futó nanoműhold projektek célja elsősorban a technológiák tesztelése, de a jövőben ennél is komolyabb feladat várhat a kockaműholdakra. Egy ESA-NASA közös misszió például módosítja majd egy aszteroida pályáját. Kisléptékben tesztelik egy esetleges Földet fenyegető kataklizma elhárításának lehetőségét. Tudományos célból, illetve mélyűri küldetésekhez tanulmányozzuk a nanoműholdakat. Az egyik szóba jöhető misszió pedig az lenne, hogy egy aszteroida becsapódás megelőzése érdekében meglovagoljunk egy aszteroidát. A dobozkák arra kellenének, hogy megfigyeljék az aszteroidát, mielőtt és miután egy nagyobb NASA űrjármű belecsapódik, hogy változtasson a pályáján.
A parányi szerkezetek egyre több funkciót tudnak ellátni, kezdve az űrszemét eltakarításától a távközlési feladatokig, de szerepük lesz a Holdat és a Marsot feltérképező expedíciókban is. A kereskedelmi űripart is egyre jobban érdeklik ezek a dobozkák, hiszen nem csak az előállításuk, de a pályára állításuk is rendkívül olcsó. Ráadásul demokratizálják az űrkutatást, amiből soha nem látott új ötletek születhetnek. A következő generáció feladata lesz, hogy kitalálja pontosan, mire lehet használni ezt a technológiát. Valószínűleg olyan dolgokat látunk majd, amire még csak nem is gondoltunk. Alig bírom kivárni, annyira várom, hogy felküldjük a műholdunkat. Óriási dolog lesz ez mindannyiunknak. Több embert teszünk képessé arra, hogy az űrkutatásban dolgozzon, és felkészítjük őket a nagyobb missziókra. Abban is reménykedem, hogy az egyetemünk épít majd egy nagyobb szatelitet, és miért is ne? Eljuttatja egyik hallgatónkat a Holdra. Miért ne? Az észt hallgatók nanoműholdját a tervek szerint 2018-ban állítják majd föld körüli pályára. A Space-ben egész évben követjük az ExoMarsot, az első űrmissziót, amelynek a célja kifejezetten az élet közvetlen jeleit kutatni a Marson. Az első 2 űrjárművet pár hét múlva lövik ki, exkluzív hozzáférést kaptunk a projekt mögött álló csapathoz. A nevem Jorge Vágó, az Európai űrügynökség ExoMars misszión dolgozó egyik tudósa vagyok. A Mars egy jéghideg sivatag, vékonyka légkörrel, amely bőségesen kap kozmikus sugárzást és UV-fényt is. Szóval nem az a hely, ahol szívesen eltöltenél pár napot. Márciusban egy Proton-típusú orosz rakéta viszi fel az első szondánkat. Meg akarjuk fejteni a marsi metán rejtélyét. A második küldetés, amely pár év múlva indul, egy marsjárót visz magával, illetve egy műszerekkel ellátott felszíni platformot. A marsjárónk ténylegesen az élet nyomait fogja kutatni a Marson. Amint megérkezik a felszínre, rögtön kapcsolatba kerül a finom marsi porral, ami a meghajtás szempontjából komoly kihívásokat tartogat, illetve a kövekkel. Technikailag nehéz, tudományos szempontból nagyon ambiciózus, és az sem gyakori, hogy 2 nagy űrügynökség összefogjon egy másik bolygót felderítő küldetéshez. Ennyi volt mára. A Space összes epizódját megtalálja az interneten is az euronews.com-on. Köszönjük a figyelmet, viszontlátásra!